Sziasztok! Szia Sándor! Szia! Az állásra jelentkeznék. Kabátot? Igen? És akkor főszedsz a barátaid. Megpróbálok mindent magamból kihozni. Jó. Ennyire? Már is. Elkészítjük a kemény tojás, ide pedig. Jó. A kemény tojás már megvan. Mehetünk. Okay. Akkor gyere, én már előkészítettem neked a hozzávaló nyersanyagok egy részét. Igen. Csinálunk egy huncut csípős ragút. Itt a vörös hagymát, Kockára? nem, félfőre, tehát ezeket ilyenekre kell fölvágni, ezt belerakod ide. Aztán a füstölt szalonnát kockázhatod, addig én megnézem, hogy hogy áll a marha. Pici kockák? Pici kockákra, de vághatod ilyenekre is, várjál. Ott már le is van vágva belőle egy kicsi. Így van, tehát levesszük a bőrét, Na, így van. az majd jó lesz a bablevesbe. Csinálom És akkor bablevest is? ilyen csikokra vághatod. Jó. Jó, az egész mehet bele. Nagyon jó. Azért nem semmi. Az ember hirdetésre jelentkezik, és már is ebből munkába áll. Mit is főzünk ma, uram? Csípős kocsis pecsenyét. Csípős kocsis pecsenye. Ez jó. Kész vagy, Bécikém? Én csinálom. Ó, hát ott már meg is kellett volna, hogy följön. Ó. Persze. Én próbálom azért valamelyik a szaktudást előnybe helyezni, de hát... Mindjárt hozunk egy élesebb kést. Jó. Éles késsel nem tudja az ember elvágni a kezét, csak életlennel. Igen? Igen. Én szerintem mind a kettővel el tudom. Milyen hús kerül ebbe az ételbe? Nem, ez a ragú fog egy karajba belekerülni, Aha. majd szépen belevarázsoljuk. Aha. Ebből egy ilyen speckó lecsót fogunk csinálni, majdnem lecsót, mert paradicsom az nem lesz benne. De jó. Öcsikozott szalonnát, azt már a serpenyőbe belerakhatod. Serpenyőben. Az lesz az alapja, ugye? Így van. Jó. Megpróbáljuk úgy csinálni, hogy csalunk és többet vágunk egyszerre. Így hát, ha hamarabb végzünk. És reméljük, hogy a barátaid szeretik a csípőset. Én nagyon szeretem, engem nem nagyon érdekelnek a barátok. Jó, ezt majd kint elmondjuk nekik. Vagy jól megcsípőzzük direkt nekik, hogy... Hogy több maradjon neked? Igen, nekem volt egy Már a Dávidnak kisebb ilyen elmondtam. gyors étkezdém, és rendeltem, Pécsen lehet rendelni egy ilyen csípős szószt, és 10 000-szeres ilyen csípős tartalom volt benne, abból egy csepp is halálos volt, és az elemére, aki egyébként a barátok közt van itt kint, megkóstoltattam, mondtam, hogy tudom, hogy te vagy a legerősebb a világon, de én mutatok neked most egy erősebb dolgot, és hogy csak egy cseppet szeretném, hogyha benyalna. Szegény tüzet okádott. Mit csináljunk a sonkával? A szintén ugyanígy föl kell csíkozni, mint a szalonnát. Ekkorákra ugyanúgy, ugye? Ugyanígy mehet. Picit véknyabbra. Véknyabb? Ez a szalonnákat is? A szalonna az jó, mert az úgyis ki fog sülni. Jó, akkor ezeket kicsit még Így van. Jó. Jó, akkor én ezt el is viszem, addig Jó. sütögetem. A paprikát? A paprikát mindjárt mutatom.
Kinyomunk egy paprikát. Nem baj, ha benne marad a magja, mert ugye ki milyen csípősen szereti. Ez nem csípős, ez édes. Ez nem csípős, ez édes, így van. Ez csak a beltartalmát fogja. Rakunk bele, de nem frisset, hanem savanyítottat. Ez benne a pikantéria, így van, így van. Jó, ezt a paprikát lehet és ilyenekre. A paprikákat, ugye? Az így van, csak abból nem kell ekkora mennyiséget. Majd mindjárt hozok egy... Sanyi bácsi, átteszem ide a dolgokat, jó? Mert jobban elfér. Nyugodtan, mivel zárva jó. vagyunk, vendég nincsen. Jó. Nem kell kapkodni. Köszönöm. De elég rakosgatom én. Közben, gyere, megmutatom, hogy milyen állagúnak kell lenni a szalonnának. Jön egy kis átlátszónak? Így van. Aha, és erre már rárakjuk a hagymavádit, stradivádit. Ez meg megadja a szaftját neki, ugye? Így van. De jó. Azt a paprikát vághatod közben, csak én az alma paprikát fölvágom, fölvágnám. És a levét is használjuk ebbe a ragúba. De azért rakjuk oda bele a paprikához. Így van, így van. Kimagozzuk szépen. Nem, csak a csumáját, a magja az itt is maradhat. Jó. És félbe? Nem, ezt is szép vékony csikokra vágjuk majd. Jó, azt azért mondjuk el, hogy a nézők is ide találjanak, hogy hol tudnak ilyen finomságokat enni. Itt vagyunk Budapest belvárosban, a 13. kerületben, az utcapontos. Szegedi út 27-es. Szegedi út 27 szám alatt, az Atlantis étterem. És tényleg nagyon kis kellemes, ahogy bejöttünk a kertre, és gondolom ez nyáron Persze. kint folyamatosan Így van. Jönnek az emberek. A olyan kis csikokra, így van. Szóval, hogyha gondoljátok, tényleg szeretettel várunk titeket is. Én nem ígérem, hogy itt leszek, mert lehet, hogy a mai munkám után ki leszek rúgva, de azért megpróbálok jól teljesíteni, úgyhogy gyertek! Végeztem a hozzávalók felszerelésével. Most már az a feladatom, hogy itt álljak, őrizzem ezt a finomságot, és kavargatom, hogy ne égjen le. De jól néz ki. Szépen kezd összeesni. Teszünk rá sót. Frissen őrölt borsot. A nézők éreznék, hogy milyen illattal rendelkezik ez az ennivaló, amit most készítünk el. Egyszerűen hihetetlen, nagyon jó. Beleteszünk a füstölt tarját. főt füstölt. Főt füstölt, jó. Ez is megadja az ízét neki. A jó paprika. Azért magyarok vagyunk, nem hagyhatjuk ezt ki belőle, ugye? De jó. Ez csak sima édes, tehát csípős az nincsen benneje. Nem szoktam, én ilyenkor ezt szoktam tolni a tűzről, hogy ilyenkor nem ég oda? Nem fog megégni. Nem? Sok levet ereszt ilyenkor azért? Vagy, ugye? Nagyon profi. Hát ereszt is, meg teszünk rá egy kis vizet. Aha. De jó. Hát ez tényleg ilyen lecsós alapra emlékeztet. Igen, csak ebben nincsen paradicsom. Lisztet is rakunk hozzá? Lisztet teszünk bele azért, hogy jobban álljon ez a massza, tehát hogy be tudjuk tölteni a husiba. Aha. Még kevergetheted. Kevergessen, ugye? Így van. Igen, ettől azért összeáll.
Mondhatnám azt is, hogy megköt a gint. De jó. Van, és a alma paprikának a levéből. De jó. Az is ugye enyhén csípős. De jó. Ez milyen ízt fogad neki? Kóstolod meg, elég csípős? Szedek vele. De jó meleg. Szerintem nekik lehet jó lesz, mert nagyon gyenge emberekről van szó. Én még tennék hozzá, de... Akkor tegyünk bátran. Tegyünk? Valami, én szeretem a csípőset olyan. De istenítő van. Ezt egyébként most kirakjuk hűlni egy jó fél órát, és akkor utána töltjük bele a húsba, mert akkor úgy sokkal könnyebb. Akkor áll össze, ugye? Nem az, hogy összeáll, hanem hidegen sokkal könnyebb bele rakni a húsiba, bepanírozni is. Értem. Sütésnél nem folyik ki. Értem. Jó. Akkor ezzel, kedves nézőink, várunk egy fél órát, és utána töltjük a húsba. Akkor Bécikém, a következő feladat, kiült a ragú, ezt a kést megokosítjuk neked, Jó. és akkor én mutatok neked egyet, a többit betöltöd a barátaidnak. Jó. De szép. Tehát a karajból csinálunk egy úgynevezett nyitott szeletet, Igen. hogy itt nem vágjuk el teljesen, hanem így. És ugye szépen kinyílt. És azt kinyújtjuk. Így van. Miért fontos egyébként ez a folpakkos megoldás? Azért, hogy ne szakadjon szét? Hát először is nem fröcskölöd össze-vissza, tehát ezt háztartásokba is ajánlom a háziasszonyoknak, illetve sokkal szebben lehet klopfolni a húsit. Igen, nézem is. Na. Tehát ez megvan. Igaz, hogy fűszeres a töltelékünk, de akkor is sózni mindenféleképpen. Legalább isznak rá vendégek. Így van. De jó lett ez a massza. Hogy kihűl? Igen. És akkor beraksz egy ilyen masszát. Így összehajtjuk, és esetleg, főleg otthon a háziasszonyoknak lehet azt csinálni, hogy így a hús szélét Hogy össze, mert akkor nem folyik ki belőle a töltelék. És az mehet a panírba, megy a panírba. Na csináld meg akkor a többit. Jó. Nézzük. Akkor úgy csináljuk, hogy az elsőt itt bevágjuk. Körülbelül ilyen vastag szem. Így van. Ugye? Jó, nem vágjuk teljesen. Így van. Jó, és itt levágjuk. Még egy ugyan, így van. Jó. Megfogjuk, elrakjuk, széthúzzuk, ráhúzzuk ezt a kis foltba. Várjál. Na, hogy nyúljon arra Így van, is, tehát ugye? hogy tudjon erre is nyúlni, tehát azért nem szabad feszesre. Gyakorlatilag összeheggeztettük. Legalább itt tényleg nem folyik ki panírnál. Így van. Kár, hogy ezt a rántott sajtnál nem lehet megcsinálni. A rántott sajtnál duplán kell panírozni. Igen, nekem úgyse sikerül. Mert lehet, hogy hideg olajba teszed. Hideg olajba? Jó forróba kell. Jó, forróba kell is 2 perc. Igen. Jó, akkor megkempergetjük a lisztbe. Na tehát akkor panírozzuk. Az a lényeg, hogy mindig csak az egyik kezünket tojásozzuk össze. Ne ragadjon rá. Igen, fogjuk, ráhúzzuk a morzsát, jól megnyomjuk, Igen. és ide tesszük a fritó mellé. Na, tökéletes. következő a magáé. Következő 10.
Jó. Jó. Kész van. Na, Pécsi, akkor kezdjük el sütni a húsokat. Hát szinte még... Mennyit tudunk egybe? Minden előről. Jó. Kézből rak bele. Jó. Pálmaolajba sütünk. Pálmaolajba? Igen, nem étolajban. Igen, azt mondja, hogy meg annak tovább is tart, ugye nem kell olyan Így sokszor van. cserélni. Meg a hőfoka ugye nagyobb, vagy hogy van ez? Valami ilyesmi. Tehát nem így. És a pálmaolajban az a jó, hogy tehát ebbe most ugye sertés karaj van, ha 5 perc múlva halat sütünk, és aztán csirkét nem veszi át. Nem veszi át? Komolyan? Ennek kell azért egy kis idő. De jó lesz. Szép közepes hőfokon sütjük. Szép lassan. Körülbelül egy 10 perc kell neki. 10 perc kell. Jó. Jó, kisütöttük a húsokat, beleraktuk egy tálba, gyorsan lecsapunk róla még a felesleges olaj, akkor a köret következik, egy kis sült krumpli. Így van. Mindent belerakjuk. Ehhez savanyúságot nem nagyon kell, mivel ugye benne van a töltelékben az etes alma. Hát én úgy gondolom, hogy egy ilyen szelettel már, hogyha úgy van egy emberes adag. Egy bányász már jól rakít. Ugye? Hát majd letesztelitek. Jó. Személy szerint én már éjjel halok. Legszívesen kikapnék egy húsit és jó belerágnék. Ebbe a húsiba már szinte minden megtalálható, ugye? Azt az alapot, amit mindannyian láthatunk, hogy hogyan készítettük el, ez egy emberes adag lesz, és biztos vagyok benne, hogy jól fognak lakni majd tőle a vendégeink, úgyhogy kíváncsian várjuk, hogy mit fognak szólni. Amíg sül a krumplit, tálalhatunk. És kész a menü, fiatal emberek, hölgyek, ura, ügyek, uram, nagyon szívesen. Jó étvágyat nektek! Itt voltunk a 13. kerület Szegedi utca 27 szám alatt lévő Atlantis étterembe. Szabó Sándor minket várt szeretettel, a séf úr, nagyon jót főztünk, nagyon jól megkajáltattuk a mi kis vendégeinket. Remélem ti is ellátogatok ide, mert iszonyatosan finom ételekkel várnak titeket. Ez volt az első gasztroműsor a Best TV-n. Sziasztok!